az együtt felszólítja a nemzetgazdasági minisztert, hogy fogadja el Töröcske István lemondását az Államadóságkezelőközpont éléről. Ezen kívül vizsgálatot és a személyi felelősség tisztázását követeli. Ez lesz a fő témánk Pápa Leventével. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Engedjen meg egy gyors kérdést még előtte. Rogán Antal mondta tegnap, amikor újságírók a drogszűrés kérdésről faggatták, hogy ez az egész, azt hiszem, hogy talán a balhéra utalt, azért van, mert hogy az együtt politikusai, azok, hogy fogalmazott, az együttben ülő képviselőtársaknak a droga egy nagyon kényes kérdés. Igen. Hát, én nem tudom, mire gondolt, jó reggelt kívánok, nem tudom, mire gondolt Rogán képviselő úr. Tényleg nem tudja? Ugye tegnap volt, ha jól hallottam, egy balhé az 5. kerületi önkormányzatban, ahol Juhász Péter politikus társamnak nem akartak odaadni egy bizonyos dokumentumot, illetve odaadták neki, csak nem akarták megengedni, hogy elhozza a belvárosi önkormányzattól. És ott szót követett, már rendőrt akartak hívni, amikor végül is kiengedték, és ugye utólag azzal gyanúsították őt meg, hogy ezt ő drogos befolyáltság alatt tette. Tehát ezek ilyen szemeszedett hazugságok, ilyen a semmiből kapott politikai manőverek, tehát ezeknek nem kell jelentőséget tulajdonítani. Viszont komoly jelentősége van az Államadóságkezelő Központ vezetőjét érintő ügyeknek. Ugye ő elsősorban nem az AKK vezetőjeként került most reflektorfénybe, hanem azért, mert az ő hozzá kötődő hitelintézetek egymás után mentek csődbe. Ez viszont felvet kérdéseket az AKK szempontjából is. Mi Igen. történt itt röviden? Ugye nem csak hitelintézetek, hanem egy bank is, a Széchenyi Bank, ami ugye múlt hét pénteken végérvényesen csődbe ment. Egy hónapok óta elhúzódó folyamatnak láttuk a végét múlt hét pénten, amikor visszavonta a Magyar Nemzeti Bank a működési engedélyét, és végül is véggel számolják. Ugye ezen kívül szintén a Széchenyi hitelszövetkezet, illetve a Tisza hitelszövetkezet is csődbe ment. Ugye itt azt kell látni ebben a dologban, hogy Töröcskei István az része ennek a klientúrának, amit a Fidesz épít, és ugye ő egyszerre volt banktulajdonos, 51%-os tulajdonosa volt a Széchenyi Banknak, és 49%-ban az állam tulajdonolta egyébként, ugyanis tavaly nyáron, amikor már látszottak a tőke problémák a Széchenyi Banknál, akkor az állam megsegítette kedves barátját Töröcskei Istvánt, és egy 3 milliárd forintos tőkeemeléssel, amit a mi pénzünkből, az adófizetők pénzéből tett be a Széchenyi Bankba, 49%-os tulajdonrészt vásárolt. Ugye ez most mind ment a habokba, mert hogy csődbe ment az egész. Na most itt azt kell látni, szerintem egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy miért ment csődbe. Ugye a jegybank, még a hivatalos jegybank közlemény is azt mondja ki, hogy már hónapok óta nem prudensen, nem átláthatóan, a szabályoknak nem megfelelően működött a Széchenyi Bank, és egy ilyen több hónapja tartó húzavona után most pénteken ugye azt mondták, hogy megvonják az engedélyt. Na de hogyha az ön elmélete igaz arról, hogy Töröcske István ennyire magas szintű és jó kormányzati kapcsolatokkal rendelkezik, akkor miért nem segítették továbbra is? Mégiscsak az MNB húzta ki most alól a szőnyeget. Igen, igen. Ez egy jó kérdés, tehát én nem látok bele a fideszes klientúra belső harcokban, de valamiért most úgy látszik, hogy kegyvesztett lett Töröcskei úr. És ugye azt látjuk, nagyon fontos, hogy miért ment csődbe a bank, ugye? Hitelveszteségek keletkeztek. Az azt jelenti, hogy nem megfelelően lettek a hitelek allokálva. Tehát nagyon fontos dolog, hogy jegybanki hitelekről van szó, ez az úgynevezett növekedési hitelprogram. Tehát a Széchenyi Banknak a nagyon gyors expanziója, hogy hirtelen nagyon sok hitelt helyezett ki, és a mérleg főszege megnövekedett. Ez lényegében csak is kizárólag ebből a 0%-os jegybanki hitelből történt, amit ő fűnek fának odaadott. Ugye itt azt kell látni, hogy a nemzetközi irodalomban jól megfogalmazott lopás módszertan a korrupciónak egy eszköze az, hogy ilyen állami, államhoz közeli bankoktól vesznek föl vállalkozók hiteleket, aztán nem tudják visszafizetni a hiteleket, mert nem jön be nekik a vállalkozás, és aztán az kénytelen a bank leírni veszteségként, és a tulajdonos elszenvedni veszteségként. Ki a tulajdonos? A tulajdonos az állam,
és a mi pénzünket veszítik el. Ilyen ügyről természetesen én is sokról hallottam már, de mondjuk épp az utóbbi évek Magyarországon azt bizonyították, hogy ez bizony kereskedelmi bankokkal is előfordul, nem is ritkán, ezért nagyon sok úgynevezett rossz hitel dőlt be magyar kereskedelmi bankoknál is, és kellett a külföldi anyabankoknak feltőkésíteni többek között ezért. Igen, de ez nagyon más, mert hogyha a világválságban, tehát akkor mennek csődbe általában, hogyha megnézzük a kereskedelmi bankoknak a csődjének a ritmusát, akkor azt látjuk, hogy a válságok esetén, a valamilyen pénzügyi válságok esetén növekszik meg a bankcsődök száma. Ez ugye azért van, mert mondjuk a kihelyezett hitelek mögötti ingatlan áresésből lesz egy ilyen fedezett probléma, hirtelen nem lesz akkora értéke a fedezetnek egy ingatlan, hirtelen sok vállalkozás nehéz helyzetbe kerül, mert a GDP a kereslet visszaesésével, tehát ez egy természetes ciklikus folyamat. De az, hogy egy lényegében egy boom periódusban az elmúlt 2 évben a jegybank által odaadott mesterséges hiteleken felpumpált bank ilyen gyorsan csődbe megy, ez egyáltalán nem természetes dolog. Ezt különítsük el azoktól a bankcsődöktől, mondjuk Amerikában, az Egyesült Államokban vagy Egyesült Királyságban, ami sajnos a gazdaságnak egy ciklikus következménye. Tehát ön szerint azt mondja, hogy egész egyszerű lopás történt azzal a módszerrel, hogy a Széchenyi Bankból adtak hiteleket, feltehetően tudván-tudva, kamu projektekre vállalkozók, mondjuk igen, kormány közeli vállalkozóknak azért, hogy ezzel a pénzzel lelépjenek? Igen, én nem mondom, hogy ez történt, de ezért követelünk vizsgálatot. Ezért követeljük azt, hogy személyes felelősségeket állapítsanak meg. Ugye Orbán Viktor mindig azzal példálozik, hogy hagyjuk az intézményeket, nézzük meg a felelősöket, a személyeknek a felelősségét, akkor ebben az esetben legyen egy mindent átfogó vizsgálat, ugyanis nem csak a tőkéjét veszítette el a bank, ugye, ha tudjuk, hanem a betétesek pénze is veszélyben van. Lesznek olyan betétesek, akiknek még a betétbiztosító, ugye 30 millió forinti kárpótol mindenkit a betétbiztosító, és még ezzel együtt sem fogja visszakapni a pénzét, mert mondjuk 30 millió forintnál nagyobb betétet helyezett el ennél a banknál. A betétbiztosítónak egyébként, vagy ennek az egész helyzetnek egy újabb pikantériája, hogy a betétbiztosító pénzét azt az AKK kezeli, aminek Töröcskei a vezetője, és az is megjelent a sajtóban, hogy a betétbiztosító vagyona feltehetően ezek után, a kártalanítások után, ugye 3 szervezet mind a 3 Töröcskeihez kötődik, el is fog fogyni. Így van. Akkor mi következik? Hát ez, ugye ezt is fontos látni, hogy a betétbiztosítás ez nem egy ingyen pénz. Ez nem arról van szó, hogy ezt csak egy kalapból így előhúzunk valahonnan pénzt. Ezt az egész bankszektor, a többi bank dobja össze, hogy legyen egy puffer, legyen egy kalap, hogyha a közösség, a banki közösségen belül valamelyik megszorul, akkor a többi ki tudja segíteni. Tehát lényegében most a bankszektort éri egy 40 milliárd forintos veszteség ezzel, hogy a betétbiztosítást ki fogják fizetni, és ezeknek a bankoknak majd újra össze kell kalapoznia 10-20-30-40-50 milliárd forintot, hogy egy esetlegesen következő, a jövőben bekövetkező bankcsőd esetén megint legyen betétbiztosítás. Tehát ez megint arról szól, hogy a bankszektor egy 40 milliárd forintos veszteséget kénytelen elkönyvelni, mert volt egy tagja, aki felelőtlenül gazdálkodott, minimum felelőtlenül, és nem tudjuk, hogy hanyag és hűtlen kezelés történt-e, és ezért követelünk vizsgálatot, hogy ezt derítsék ki. Köszönöm szépen, hogy eljött. Én is nagyon köszönöm.